tárgynyereményt. Szépen azt hiszem, hogy a Mikulás messzire elkerül a környéket, mert azt hiszem, hogy még mindig Halloween van, akkora a sikítozás itt a stúdióban. Na, kérlek szépen, a helyzet a következő, ugye ez 1 millió forint, ugye? Megnyerted mindazt, amit Anna nem választott. Félnapos program az egész osztálynak a Miniverzumban, kulisszák mögötti tárlatvezetéssel, nyomozós játékkal, interaktív tanórával és étel-italfogyasztással. 500 000 forint értékű játékvásárlási utalvány a játéknet.hu webáruház felajánlásában. Egy micsoda ismeretterjesztő csomag a Teslof Babilia adó felajánlásában. Egy Alcatel One Touch Idol 2S készülék, vagyis egy phablet az Alcatel One Touch Magyarország felajánlásában. Elég ez? Soma, gratulálok! Talpon maradtál, és azt kívánom, hogy ez a sok minden váljon a hasznotokra és az örömötökre. Egy gyors játékkal fejeződik a Mikulás adásunk a gyerekekkel, ugye 4 ellenfél játékos maradt itt a stúdióban, és velük fogunk játszani, ugyebár ebben a játékban egyetlen kérdésre csak 10 másodperc válaszadási idő van, egy jó válasz 25 000 forintot ér, egy rossz válasz viszont azonnal induló családi jeggyel a Tropikáriumban. Nyilvánvalóan csak egy valaki maradhat talpon. Az első kérdés Ceciliának szól, vagy ahogy mindenki szólítja őt, Cecka. Hüllő, amelynek szájában hiába keresnénk fogakat. Hüllő. Mondjál hüllőket, Cecka, gyorsan. Kígyó. Ős a vége. Teknősnek hívják ezt a hüllőt. Egy nős tek, azaz teknős. A teknősnek nincs foga. Szia, Cecka. Sziasztok. Ákos. Ki volt a Daniel Radcliffe kedvenc szereplője a Harry Potter sorozatban? Sirius Black. Aj, de jó válasz, és valóban Sirius Black. Ez már is 25 000 forintot ér a közös kalapban. Gergely. Lábbeliről elnevezett sütemény. P-vel egy lábbeli. Papucs. Papucs, így van, kiváló. Ettél már papucsot? Igen. Milyen papucs a kedvenc papucsod? Szilvás. A szilvás, az jó, én is szeretem. Jól van, Gergely. Anna. Ezzel a technikával néhány napra csillogó tetoválást varázsolhatsz a bőr. Csillámfesték. Milyen? Festés. Csillámfestés. Az, úgy jó, csillámfestés. Én nem vagyok egy nagy csillámfestő, főleg magamra nem szoktam csillámot festeni, de csillámfestés. Helyes, az első körben 3 játékosunk maradt talpon, és 75 000 forintotok van közösen. Ákos. Testnevelési órák dobó gyakorlata. Kislabdahajtás. Ez így van. Jó vagy kislabdába? Hát. Gyakorolsz, jól van. Kislabdahajtás, helyes a válasz. 100 000 forintnál jártok. Gergő. Melyik magyar királyt koronázták meg 3-szor is 10 éven belül? Magyar király. K-val kezdődik. Nem tudom. Dehogy. Károly Róbertet koronázták meg 3-szor, 1301-ben, 1309-ben és 1310-ben, de csak a harmadik volt az igazi, mert ott volt jó a korona, a helyszín és a főpap is. Szia, Gergő, köszönöm, hogy eljöttél. Anna. Melyik amerikai együttes nagylemeze a Native? Opera. Nem opera, ez egy amerikai együttes. Én tudjam az amerikai együtteseket. Ez a One Republic. Ismerős? Nem. Nem hallgatsz rádiót? Hát folyton őket hallgatjuk. Ez a One Republic. Anna, köszönöm. Szia. Az egyetlen játékos, aki talpon maradt és megnyerte ezt a játékot, Ákos! Szívből gratulálok. Te melyik suliból jöttél? Kispesti Erkel Ferenc általános iskola. Te milyen hangszeren játszol? Gitározom. Gitározol. Mióta? Ez az 5. évem. És milyen tervekkel? Klasszikus gitár, vagy majd a hajadból ítélve klasszikus és blues. Klasszikus és blues, igen. A séró megvan hozzá. Na jól van. Nézzük a nyereményt. Ugye 100 000 forint értékben, Ákos.
Ákos nyereménye egy 2 napos családi pihenés félpanziós ellátással a 4 csillagos Oxygen Hotel Superior és a Zen Spa felajánlásában. Kipihenheted az iskola fáradalmait, Ákos. Jó? Általában nem szoktuk ledobálni a győzteseket, de most kivételt teszünk, ha szeretnéd. Szeretnéd? Hát, kipróbálom, igen. Próbáld ki, Ákos. Gratulálok és jó pihenést kívánok a családdal egyetemben. Szia! Nos, Ákos is leugrott, és remélem, hogy mindenki jól érezte magát. Minél kevesebb virgácsot és annál több csokoládét kívánok mindenkinek, mint ahogy a kiváló szurkoló csapatoknak is. Minden egyes játékost, a gyereket itt a nézőtéren szeretnénk meglepni egy nagy csokoládéval. Távoztában. Hölgyeim és uraim, kellemes hétvégét kívánok mindenkinek, szép ünneplést, és hétfőn este ismét játszunk Aranytalpon. Viszontlátásra!